Hát itt a csukatilalom lejártával lejöttem ide a Szolnok város elejé részre, és bizony nem nagy a vízünk, de annál szakadtabb a partunk, mint látjátok, és ilyenkor elég inaktívak szoktak lenni még a csukák. Viszont tavaly évben is volt pár szitu, hogy itt a ledobott pályán, közben lemehessek, hogy a ledobott pályán és itt a szakadt parton egyszer-kétszer itt ilyen no action is ilyen no action tantákkal lehetett itt csípni még csukát. Remélem jó szájszélesen akadt. És meg bírom szákolni ezt a csukát. Úgy néz ki szájszéles. Nem olyan nagy ez se, meg már volt egy előző helyen egy másik csuka, amit sikerült elcsípnem. És mondom, ilyenkor érdekes szitu, meg tényleg érdekes a helyzet, de ilyenkor valamiért tényleg akár itt a ledobott pályán is, de elveszi a no action csalikat itt a csuka. Nem nagy csukák vannak itt most az agyvába, tényleg nem kell úgymond nagy halakra gondolni, de ilyen délutának is kikapcsolódásnak teljesen rendben vannak ezek a halak. És látjátok ott a kis 2 incses tanta ennek a csukának a szájába. Hát itt a szezon kezdetre. Na, de jól akadt ez a musztárd horog. Kis 3 grammos musztárd Ultra Point horogokkal pecázok. 6-os méret 3 gram, és azon van a 2 incses kis tanta. És itt már a mai napon ez a második csuka. Mondom, látjátok, nem nagy, de legalább megvan itt a szezon kezdet. Elég szakadt itt a part, itt a város elején. Ám azért nem lehet itt elegánsabban visszaengedni a halat. De legalább megvan itt a szezon kezdet. Itt áprilisban. Pecei detektor, amit mutattam már egy másik adásban is, hogyha ilyen finomabb szájval még itt bejön, akkor ezzel tök jól el lehet játszani, és ki lehet venni ugye ezzel a musztárd detektorral. Egy jó pár peca, meg most már egy pár hal van ebben a botban, és itt a pár hal után tudom azt mondani, hogy tényleg ilyen kis vízre, ilyen kis folyós, akár wobbleres, meg akár ilyen kis zsiges pecára, ez egy nagyon jó peca. Én ez idáig megszerettem. Ahogy láttátok itt a csukánál is, ugye a csuka az brutálisan ki tud ugye rohanni balra-jobbra, meg oldalra, és ezt a nagyon vehemens és nagyon gyors mozgást, ugye ez a parabolás kis lágybot, ez nagyon jól le tudja követni, én ezért szeretem itt alkalmazni ezt. 3 grammos jig van fönt, és a 3 grammal megint kapásom volt. A 3 grammal szépen el lehet sodortatni ezt a kis, hát annyira nem is kicsi, ugye lehetne ez kisebb is, ugye másfeles, de most ezt a 2 incses tantát, és mondom itt tényleg lassan az ajzaton így elsodortatva jöttek meg itt a halak, meg a kapások. A lényege tényleg a pecának itt most ennyi, és mondom, nagyon érdekes szitu volt ez tavaly is, ilyen ledobott pályán, mert ide azért, hát ez a belváros legeleje, ide azért sokan járnak, meg jönnek, hogy ilyen ledobott pályán ezzel a kis no action csalival tavaly évben is tudtam egy pár csukát
még innen, hát kipergetni, no action-nel úgymond, amikor a húzós csalikkal, vagy akár ilyen nagyobb csalikkal már ugye kapás sem volt, ugye. Kevesebb itt most már a nagy csukánk, ugye azt hozzá kell tenni, kellene itt egy áradás, és ha lenne egy jó tavaszi áradás, egy ilyen melegvizes áradás, akkor bizony azért szép halak fel tudnának ugorni itt a Tiszából. De még most ezek maradtak, ugye relatíve ennek is örülni kell, mert azért na, volt már szebb meg jobb állapotban is ez a víz, ugye azt kell tudni róla. Hát itt, hogy milyen meg hogy lesz áradásunk, ugye az lesz itt egy kulcs fontosságú dolog ennél az agyvánál az idei évben. Ugye tavaly évben is már ilyen kritikus állapotok voltak, és tényleg a kritikus állapotok véget ugye majdnem kiszáradt ugye a víz. Meg tavaly brutál mennyiségű ponty volt ugye, ha láttátok azokat az adásokat, még én is leleültem pontyozni egyszer-kétszer, és volt olyan is, hogy egyszerre 2 bottal kellett fárasztani, mert ugye pont jókor volt a tavaszi áradás, meg volt ugye telepítés is, erre még pluszban, és tényleg nagyon szépen lehetett pontyot fogni. Tavaly ebben a tavaszi időszakban. De mondom, érdekes itt ez a város elejé szakasz, mert tényleg minden évben más, és ugye minden évben a vízállás véget más, és a vízállás ugye tud elvenni, tud adni hozzá, és ugye ettől színes ez a szakasz, meg ettől izgalmas ez a szakasz. Ugye ilyen 1,5-2 kilós jázt is sikerült már itt csípni. Valamikor meg ugye nullázni is sikerült, de ugye ez benne van a pakliba. Na, megint kapás volt. Biztos, hogy csuka volt, mert innen dirimbolt rá oldalról már a növény alatt. Ugye itt egy nagyon szakadt part van itt ezen a részen, itt egy mélyedés van a közepében, a széle meg ugye látjátok, így be van szakadva, és itt ebben a beszakadt partban, itt a növény alatt szokott szeretni beállni a csuka, amikor így kisebb a víz. Ugye amikor nagyobb a víz, akkor van az mindenhol, ténylegesen, hogy azt kell tudni róla, hogy akkor villantóval meg lehet fogni, tényleg relatíve vízköz bárhol, de ilyenkor, mikor kicsi a víz, akkor tényleg vagy itt, vagy a bal parton, vagy a jobb parton, de tényleg itt a szakadás alján, itt a növények alatt lehet csípegetni egy-egy darabot. Mondom, ez az átlagméret, ami volt az előbb horog végen is, de tényleg régebben azért lehetett szebbeket szedegetni. Régebben azért más volt egy kicsit a szitu, meg a halfauna. Hát de most meg ennek is örülni kell. Amilyen kritikus vizek voltak tavaly. De amiatt ennek is örülni kell most. Mert 2 csuka, 2 kapás eddig. Még ami érdekes, hogy itt még ugye annó harcsát is fogtam, ugye a pontyok mellett. Ugye itt van ténylegesen egy kis mélyedés. Azért izgalmas ez a város eleje. Megmondom, beüthet az egyéb fehér hal is. Főleg erre a tantára. Mert ugye ezzel a tantával relatíve bármit is meg lehet fogni. Ugye ennek pont ez a, hát úgymond pozitívuma. Meg amit már sokszor, meg sok ízben elmondtam, meg Bélával a közös szalmos adásunkban is elmondtunk, hogy ugye figyelni kell a vizet, hogy ahol ugye sötétebb, ott ugye relatíve több a pontyféle, meg a keszekféle is, ugye egy olyan azon helyben,
Mert ugye egyből megmutatja magát ilyenkor, tényleg tavasszal évelején, hogy hol dúr a hal, és hol van több hal, mert ott ugye sötétebb lesz maga a tónusa. Sötétebb lesz, tényleg több árnyalattal sötétebb lesz a tónusa a víznek, és ott érdemes megdobni pergetve is, ugye ahol van a fehér hal. Itt bizony sötétebb, mert ahol kezdtem a pecát, ott tényleg valahol ilyen áttetsző volt a víz, meg gyorsabb volt ott a folyás is. Itt meg kicsit belassul, van egy kis belassulás, egy kis mélyedés, és ugye itt tónusokkal sötétebb a viszont. Érdekes ez. Hát meg ugye alapból mélyebb. Egy pár fokkal a víz. A peca még itt egy detektor, amit már mondtam az elején is, amit még úgy ki tudok emelni itt a tesztekben. PM másfeles fluoró, ez ugye finomkodás véget kell, meg egy PN03-as fonódzsinór, tényleg a peca. Most ennyi itt ezen a kis folyós összeneten. És mondom, itt a csuka, meg még itt ugye április elején Domé és Jász, a kipécézett sztori, és tényleg itt sodortatva, a szerencsénk van, akkor bele-bele lehet nyúlni itt egy-két halba. Mindjárt ezen a szakadt parton felmászok, aztán még ott van egy vagy kettő spot itt a torkolatig, aztán megnézzük, hogy sikerül-e még valami fogas vagy fogatlan jószágba belebotlani. Na mindjárt. Megint meg vagyok. Hát kíváncsi vagyok, hogy egyáltalán jobb súlyt sejtek. Na mi lesz szőkelme? Ugyanúgy csuka, viszont egyel darabosabb. Úgy néz ki most ez a no action-es csuka sztori. Bejövőben van. És elemükben vannak itt a év elején már a csukák. De nem tudom, lehet, hogy erősebb bottal, hogyha kanállal horgásznék, hogy lenne, hát a fene tudja. Aztán már nyitok is egy szákot, remélem szájszéles és jól akadt, mert ez biza egy darabosabb csuka, eddig. És egy darabosabb csuka. Fú, megy is balra-jobbra oldalra, és már megint az akadóba. Fú, ez viszont szép darabos. Pont azt mondtam, hogy nincs már. Nincs már itt az agyván jó meg darabos csuka. Hát ez most megcáfol, és ha ki tudom venni, akkor egy fotó erejéig megcáfolom. Meg is van. Na hát ez egy ilyen jó másfeles csuka. Itt a detektorra és a tantára. Na, csak vannak itt még jobb halak az agyván. Én megpróbálom megmutatni. Íme. Na hát a szezon elejé csuka. Ott a kis no action csali. Ővelük már azért el lehet, főleg UL bottal szórakozni. Mert csinálok, megpróbálok egy fotót lőni róla, aztán megy tovább még itt a peca. És nagyon szerencsésen akadt, nézzétek meg. Itt a szája szélében ez a kis sárga tanta, és ez az Ultra Point horog, mondom brutál jól tart, meg jól tud ütni. Én ezért szeretem most már. Egy jó ideje használom ezeket a musztált horogokat, de egy fotó, aztán engedem vissza gyorsan. Na, ezzel ér véget itt ez az adás. Eljöttem még ide a torokba.
Hát a halak ennyire voltak éhesek, de a kacsák még jobban, mert ennyire nem szoktak idejönni. De legközelebb lesznek itt másfél halak is. Kövi adásban találkozunk. Sziasztok!